ez meg nagyon forró. Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó egy olyan videó lesz, amilyen videó még nem volt. Ugyanis az a helyzet, hogy ugye a 2022-es kedvenc könyveim kiválasztása során abban a nehézségbe ütköztem, hogy túl sokat szeretnék felsorolni, úgyhogy még egy alkategóriát, vagy még egy kategóriát kiválasztottam. Ugye már van kedvenc barangolások és kedvenc könyvek. Ugyanan pedig úgy döntöttem, hogy behozom, mivel idén nagyon sokat olvastam belőle, a kedvenc képregények kategóriát, így több kedvencet választok gyakorlatilag. Nézzük is, mik lettek a kedvenc képregényeim 2022-ben. Nagyon meg fogtok lepődni mindegyiken szerintem. Eszti, jó diák vagyok, remélem látod. Szóval első Dan Morrisontól összemostam neveket, szóval Grant Morrison és Dan Morrell-tól a Klaus, ami egy csodálatos Mikulás ötödött történet. Imádom. 10/10. Erről már nagyon sokat beszéltem. Szépségesen szép. Egy egészen érdekes, van benne egy kis ilyen LSD rész, vagy nem tudom. Egészen érdekes új fogás a Mikulás ötödött történeten. Némi démonöléssel és erényszarvasok helyett farkasokkal. Szóval, igen. És egyébként ebből van BookTube könyvklub kibeszélünk, úgyhogy ezt ide belinkelem. A következő az egy olyan képregény sorozat, amit szintén Esztitől kaptam kölcsön, és aztán a maradékokat kivettem könyvtárból. Ez nem más, mint a Szága képregények. Ezt is nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Ez engem ilyen kicsit ilyen Romeo és Júliás beütése van, hogy a két ellenséges fajból származó egyedek összeházasodnak, és lesz egy gyerekük, és aztán menekülni kell, mert az univerzumban mindenki valamilyen okból kifolyólag üldözi őket. Az első képregény legelső képkockája azzal indul, hogy szülnek benne, és ez meg van rajzolva, de aztán szülnek máshol is benne, szóval ez egy eléggé grafikus grafikákat, ezt nem tudom, hogy lehet mondani, de egy elég explicit grafikákat tartalmazó képregény, szóval ez egy elég rendesen felnőtt képregény, meg elég rendesen véres is azért, viszont nagyon-nagyon imádtam. A humora is nagyon jó, meg az egész csodálatos. Mua! Úgyhogy igen, úgyhogy kellene azt is tovább olvasni, már lementettem Scribden a folytatásokat. Nagyon-nagyon bírom, és egészen így folytatják egymást szorosan a részek, szóval így lehetett szóval lehetett velük haladni elég rendesen, és így nagyjából egyben is olvasnak ki az öt részt, ami elérhető magyarul. Következő, ez egy kicsit ilyen cheat, de hát mindegy, muszáj. Imádom a Fangirlt, a regényt. Csak ilyen tapis a borítója, szóval imádom ezt a regényt. Mua, kedvencem. És ugye ennek most van egy ilyen mangásított adaptációja, a Fangirl manga. És ezt is idén olvastam, és így visszahozta a Fangirl életérzést, csak adott hozzá egy kis vizuális társítást, és nagyon-nagyon tetszett az egész. És így kicsit még mindig bennem van, hogy olyan jól áll a haja kettesójának benne, hogy így kicsit meginoktam, hogy lehet megint akarok pixit. Na mindegy, úgyhogy nagyon-nagyon szeretem, és kijött a második része is azóta már a mangának. És nagyon szeretném azt is. Csak az könyvstoppot próbáltam tartani. Nagyon örülök neki, hogy nagyon jól megy ez a képregényesített verziója a Fangirlnek. Az egyetlen, aminek nem örülök, hogy magyarul nem kapható a Fangirl a regény. És én szeretném mindenkinek odaadni, hogy tetszett a képregény, nézd itt ez a csodálatos kifejtett része a könyv is, és olvasd! Ezt szeretném, igen, kicsit ilyen. Mindenki odáig van a képregényértől, meg egy örülök, hogy olvassátok el a regényt, és tudom, hogy nem tudják az emberek elolvasni, mert nincsen magyarul, vagy hát van magyarul, csak nincs, nem lehet kapni, meg azt hiszem, mintha azt hallottam volna, hogy nem volt jó fordítás, úgyhogy remélem kiadják újra, vagy újra nyomják, hogy valami, mert kicsit ilyen, tehát mivel szeretik a képregényt, szeretném mindenkire rányomni a regényt magát is, mert hogy ez is olyan, mint nagyon örültem, hogy a Carrion is megjelent magyarul, mert hogy én nagyon szerettem a Carriont. De amikor én olvastam a Carriont, még nem volt magyarul, és nem volt kivel megbeszélnem a rajongásomat az iránt, a könyv iránt.
Úgyhogy azért volt tök jó, hogy utána megjelent, és végre mindenki más is szerette, nem csak én. És ugyanígy érzek a Fangirl kapcsán is, hogy most legalább a manga miatt mindenki más is szereti ezt a sztorit, nem csak én is beszélünk róla, csak miért nem a regényről, miért csak a képregényről. Szóval igen, de hogy amúgy jó. Nagyon-nagyon szerettem a mangásított verziót, de regény supremacy van itt, úgyhogy. A következő az a Tea Dragon Society, amit szintén Essie-től kaptam a kölcsön, és ez egy csodálatos kis sárkányos képregény. Nem is mondtam el a Fangirl miről szól, mindegy, mindegy. Szóval a Tea Dragon Society az egy csodálatos képregény te a sárkányokról. És nagyon szép, és nagyon kedves. És arról szól, hogy egy kislány az végül is oda csapódik egy olyan személyekhez, akiknek vannak te a sárkányaik, és neki is lesz te a sárkánya, és így nevelik a te a sárkányokat, és ettől több nem kell, hogy csodálatos legyen a Tea Dragon Society. Nagyon szép, nagyon szuki, 10/10 az is, tehát hogy csodás, úgyhogy remélem egyszer kiadják magyarul, de mindannyian tudjuk, hogy előbb-utóbb meg fogom venni saját példányban őket, tehát hogy ez egy ilyen elkerülhetetlen sorsa a pénztárcámnak. És a szerzőnek van sellőpacis sorozata is, szóval, vagy nem, sellőpacis képregényem. Tehát el van adva kilóra nekem a dolog. És az utolsó, amit szeretnék mondani, hú, ez elég rainbow-ra orientált lett így azért 5-ből 3, vagy 5-ből 2-vel, de a Pumpkin Heads, amit novemberben olvastam és vettem meg, ez egy standalone kötet, és Halloween-kor játszódik október 31-én egy ilyen tök farmon, ami így kulturálisan nekem sok mindent nem mond, tehát hogy itt az amerikaiaknak nyilván sokkal több mindent mondanak egyes dolgok ebben, ugye nálunk ez annyira nem hagyomány, de ez is nagyon-nagyon szép, és nagyon tetszett a sztori, és nagyon szerettem, úgyhogy ilyen őszi hangulatkeltésnek nagyon jó, Halloween-re nagyon jó, de hogy így abszolút ilyen teljes mértékben nagyon jó kis őszi kötet, és nagyon szép, és nagyon szerettem, hogy nem fényes papírra van nyomva, hanem rendes papírra, tehát hogy nem fénylik be, és nagyon tetszik a stílusa, meg a színek, amiket használ, egész sok lila is van benne, ugye tudjuk, hogy szeretem a lilát, és ez is ilyen nagyon kis cozy volt ez is, nagyon szeretem a cozy dolgokat, és számomra a Fangirl, a Tea Dragon Society, meg a Pumpkin Heads is, nagyon kózi volt. Hely, ez valahogy nem jön ki. 1, 2, 3, 4, 5. Jó, hogy én 6-at írtam föl. Szóval van egy 5+1-em is, ami a Giant Days. Szintén Essie-től kaptam kölcsön. Van egy tematikája ennek a videónak. Rainbow-rával és Essie ajánlása. Tehát, hogy így gyakorlatilag ennyi történt ebben a videóban. Igen. A Giant Days, ami meglepő módon van magyarul. És én ezt addig nem tudtam. A Giant Days-nek az első részét olvastam, azt kaptam kölcsön Essie-től, és ennek a magyar címe az az, hogy veletek megleszek, és a sorozatnak az a címe, hogy egyetemre mentem. Most nem vagyok ebben biztos, hogy ez csak valamilyen online olvasható képregény, vagy rendesen ki van adva, de hogy van magyarul, amit én nem tudtam, és ez pontosan annak hangzik, ami a magyar sorozat cím, hogy egyetemre mentem. 3 egyetemista lányt követünk, akik nem egy szobában, de egymás melletti szobákban laknak, és akkor ők ilyen kis baráti csoport, és ilyen egyetemi életet mutat be. És így semmi extra, tényleg csak ennyi, hogy egyetemi élet, ilyen viszonylag laza. De én nagyon élveztem azt az első kötetet így az egyetem, én pont az egyetem befejezése után olvastam, de nagyon, nagyon éltem, úgyhogy azt is lementettem scriptben, úgyhogy majd azt is folytatom, de még a Cserkesztereket se fejeztem, mert tavaly januárban olvastam utoljára Cserkeszterek részt, és nagyon rosszul érzem magam tőle, csak így a tizedik rész környékére kicsit a Cserkeszterek ellaposodott nálam, de majd azt is akarom folytatni. Szóval igen, úgyhogy ezek lettek volna a tavalyi évben olvasott kedvenc képregényeim, és robok tovább a képregény vonat szerintem jövőre is azért. Ezt itt tesz róla, hogy akarjak, hogy még több képregény kerüljön várólistára. Meg úgy mindenki más is. Úgyhogy igen, jók a képregények, és szerettem volna ebből is így akkor egy külön kis kategóriát, hogy ezekről is legyen egy külön kis videó. Úgyhogy ezek lettek volna akkor 2022-ben a kedvenc képregényeim.
és még érkezek a kedvenc könyvekkel. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!